Csámpás konok netán ez a világ, s végbe hanyatlik, kit annyian űztek. De élethittel én üldözött haló, március kofáira és szentjeire, hadd szórjam szitkát és dicsét a tűznek. Hadd halljék végre olyan magyar szav, aki sose félt, de most már nem is félhet. De kihez bús hunni a szíkjairól, sírjáig eljut, lázítva bárhova, gőgös grófi szós piszkos szolgáinak. Vesz nem azért kell tán, mert magyar vagyok, s terhére e föld 100 ponciusának, s haldoklóan mégis elküldöm magam boldogabb testvéreimnek síromon, az új, jobb március ifjúságnak. Testvéreim, nincs nem igaz szavatok, s 100-szor többet merhettek, mint hogy mertek. Békésebb, szebb, jobb, vidámabb, boldogabb életre váltott Jussa nem volt soha, mint mai bús magyar ifjú ember. Úgy nézzetek szét, hogy ma még semmi sincs, csak majmolás, álúrság és gazbírság, s mégis lát, ti vagytok a fiatal, s mégis sírmérő látom sikeretek. Holnap talán könnyebb lesz a mártás. Búsabb az ifjú magyarnál nem lehet, mert él pasám. Mert hiába lett acélból itt a szív. Szép ember szívként szikrázni, ha akar, a honirosda megfogta, megette. De tűz és tűz, én ifjú testvérem. Jaj, a tüzet ne hagyjátok kihalni. Az élet szent okokból élni akar, s ha Magyarországra dob ki valakit, annak 100-szorta inkább. Életet és hitet üzen egy halott, nektek fiatal, elhagyott testvérek. Az olvasztó tüzet küldi a hamu, s lángó haját, hogy ne csüggedjetek. Március van, s határtalan.